Köszöntöm a Spártai Gladiátor TV nézőit, és külön köszöntöm Tasnádi Pétert, a Spártai Gladiátorok éjszakájának a jogtulajdonosát. Péter, amikor 25 évvel ezelőtt ezt a sorozatot elindítottad, akkor gondoltál arra, hogy ekkora szünet lesz a versenysorozatok között? Természetesen nem gondoltam rá, de hát az élet így hozta. És most, hogy újraélesztetted ezt a versenysorozatot, volt benned egy kis félsz, vagy biztos voltál benne az első perctől kezdve, hogy ez jól fog sikerülni, és biztos, hogy teltház lesz, és meg tudod valósítani azt az álmot, amit akkor képviseltél? Semmilyen félelem nem volt bennem. Ha lett volna, akkor nem a Papp László sportcsarnokba kezdem, hanem egy tornaterembe, amit biztos, hogy teltházas lenne. Nem, én úgy gondoltam, hogy azokra az eseményekre simán felfűzhetjük ezt az eseményt, hiszen azért tájékozottam abból a szempontból, hogy Magyarországon a küzdősport az most nagyon lent van. Tehát azok a szakágak, akik a küzdősportot szervezik, azok nem nagyon törődnek a versenyzőknek a méltó versenyeztetésével. Én úgy gondolom, hogy mindenki inkább a saját pecsenyét süti. Abban az időben nem volt 30 küzdősportszövetség, volt 2, most ezek fragmentálódtak, és így nyilván minél többen lesznek, annál kevésbé tudnak megfelelően működni. Azt tapasztaltam jelen pillanatban, hogy a küzdősport szakágak két része szakadtak. Ugye én nagyon sok küzdősportról beszélgettem az eltelt időszakban, edzővel és versenyzővel, kiemelném Kukli Tivadart vagy Felföldi Szabolcsot, akik maximális, vagy Lekner Zsoltot, akik maximálisan mögéd álltak, mert azt látják, hogy megint itt vagy, megint akarsz valamit tenni, és megint áldozol azért, hogy ezek az emberek, akik naponta izzadnak az edzőteremben, ezeknek legyen olyan hely, ahol meg tudják mérettetni maguknak. Ellentételésben viszont találkoztunk olyannal is, jelen pillanatig a mai nappal, akik azt gondolják, hogy valamilyen oknál fogva ezt nem akarják támogatni, hogy ezt az eseményt, ezt végigvidd és megcsináld. Én azt mondom, hogy maga a küzdősport, aki küzdősportoló, és a világon elért bármit is Magyarországon a küzdősportban, az ott áll mögötted. Itt a versenyzőkre gondolok leginkább, akik legalább voltak ringben, ketrecben, szőnyegen, judóztak, mint bárhol. Tehát akik elértek valamit a küzdősportban, ott vettem észre, hogy azok mögötted vannak. Te hogy látod ezt? Hát hasonlóképpen látom, szóval itt inkább azért arra kell gondolni, hogy óriási nagy az irigység és a féltékenység. Most, ha az utóbbi 10 vagy 15 évet nézed, általában egy ilyen küzdősportgálán néző, kb. 500-800 maximum néző jelenik meg. Most ugye jön egy ember a semmiből, vagy hát valahonnan a régi világból, és az azt mondja, hogy nem 800 embert, hanem én 9000 embert fogok behozni, és én egy versenyzőnek nem egy kupát fogok átadni, hanem 3 millió forintot. Én azt gondolom, hogy dolgozom veled most már egy hónapja, és én azt láttam, hogy az emberek fejében egy dolgot mindenképp helyre kell tenni. Ennek a gálának a neve nem a Tasnádi Péter gála, ennek a gálának a neve az utcai, vagyis a Spártai Gladiátorok éjszakája, ami az utcai harcosoknak egy folytatása. Tehát itt nem rólad szól ez a gála, hanem itt magáról a sportolókról fog szólni, a zenészekről, a showról fog szólni. Igaz, te vagy ennek a jogtulajdonosa, te vagy az ötletgazdája, te találtad ki, és valószínű nagy részét te is finanszíroztad meg, hogy elinduljon ez. De én azt gondolom, hogy az emberek ezt a kettőt összekeverik, ami szerintem egy nagyon nagy hiba. Én azt gondolom, hogy ez egy jó kezdeményezés. Te hogy látod ezt? Hát nyilván az én nevemhez fűződik, tehát ezért nagyon sokan azt mondják, hogy ez a Tasnádi gálája, nem az én gálám, ez a küzdősportoló gálája, ez a közönségnek a gálája, akiket szeretettel várunk, minél többen, és mivel ez nem csak sportról, hanem kultúráról, zenéről is fog szólni, hiszen ugye a legjobb rapperek, akik ma Magyarországon vannak, mögénk álltak, és hogy szerepelni fognak ezen az eseményen, sőt, megírták a spártaiak himnuszát, amit én már hallottam, és tényleg fantasztikus, és biztos, hogy sláger lesz. Én nem nagyon értek a zenéhez, nincs is fülem hozzá, de ezt amikor meghallottam, ez egyből a fülembe mászott. Megmutattam pár barátomnak, tehát az én korosztályomnak, ilyen 70 éveseknek, ugye, akik azt se tudják, hogy ki az az SM, GM, VM, de mindegyik azt mondta, hogy hú, hát ez fantasztikus. Szóval tényleg jó a szám,
és annak is örülök, hogy ezek a fiatalok is támogatnak minket, és így nem csak sportról, hanem kultúrálról is fog szólni. Én azt tapasztalom, hogy a gálával kapcsolatban, hogy rengeteg olyan ember, akitől mi segítséget kértünk, vagy pont te kértél segítséget, azok első szóra mögéd álltak, mindenféle anyagi támogatás nélkül. Tehát itt beleértem a Csötönyi Sándort, az Ökölszövetség elnökét, de beleértem Szántölcsi bácsit, beleértem Kunkli Tivadart, beleértem a Sárközi Robit, vagy a Lechner Robit, vagy egy nevezhetem akár egy rengeteg újságíróval is találkoztunk, a Lechner Zsolttal, hogy mindenki jött, és nem az volt az első kérdés, hogy Péter, mennyit fog ezért én kapni, vagy hogy én mennyit számlázhatok, hanem jöttek, mert hittek abban, hogy egyszer az életben 25 évvel ezelőtt csináltál egy iszonyatos jó küzdősport rendezvényt, és ők hitték, hogy ezt most is meg fogod csinálni. És én azt gondolom, hogy ez egy nagyon fontos kérdés, hogy lássák az emberek, hogy igen, ott állnak mögötted, és nem egyedül vagy ebben. Hát nem egyet csináltam, hanem sokat. Egy sorozatra gondoltam, ja, egy sorozatot. Emellett még ugye benne voltam én a sportrendezvények szervezésében is, világbajnokságot, Európa-bajnokságot, Honvéd kupát, stb. De nagyon sok világversenyt rendeztem, szerveztem, és hát megmondom őszintén, én semmihez nem értek tulajdonképpen, szóval ha nekem otthon, mit tudom én, a villany mondjuk kialszik, akkor nekem embereket kell hívni. Ezt az oldaladat, a Tasnádi Péterek, ezt az oldalát, hogy egy sportszerető ember és hogy ennyi sportot támogatott az életem, ezt kevesen tudják. De azért tudják. Én azt gondolom, hogy az embereknek, a Magyarországon a nagy részének igenis el kell jutni hozzá, hogy van egy gála, amit te támogatsz, és ott állsz mögötte. Igen, hát jussanak el egyébként. Mondom, sokan félreértelmezik, tehát van egy olyan rossz romantikája ennek a történetnek, hogy hát itt valamikor valaki kineveztek engem maffia főnöknek, és ugye én is rájátszottam, tehát úgy viselkedtem, meg úgy mozogtam a városban, de hát ez már nagyon rég volt, először is ugye eltelt 20-25 év, és nem ez az első és a legfontosabb, a számomra így, hogy 70 éves vagyok, hát azért most gondolod el, rabi képzőbe járok nappalira, tehát teológiát tanulok nagyon erősen, plusz ugye sporttal foglalkozom, rendszeresen edzek mai napig is, úgyhogy én nekem minden vágyam az, hogy ez egy sikeres gála legyen, és ne csak egy, hanem ebből legyen egy... Ezt franchise rendszerűen, licenszerűen tovább szeretnéd vinni? Hát azt még nem tudom, hogy franchise, de az lenne a legjobb, akkor nincs munka vele, de szóval ehhez tényleg sokat kell dolgozni, és én egyedül nem tudnám megcsinálni. Tehát én azt hiszem, hogy annak örülhetek, hogy találtam sok olyan embert, aki hasonlóképpen áll hozzá ez a történethez, és akik értenek is ehhez. Mi az, amit az első rendezvénysorozatból, akkor hívjuk rendezvénysorozatnak, az utcai harcosok rendezvénysorozatából áthoztál 25 évvel későbbre? Tehát mi az, amit te úgy gondolod, hogy onnan átmentettél, és ide beletettél? A lelkesedésemet, a sport iránti rajongásomat, szeretetemet, és megpróbáltam megkeresni azokat az embereket, akikkel én korábban is együtt dolgoztam. Itt azért nagy bunyosokról is szó van, a Szikora Pisti, ugye a Bunyos Pityu úgy hívják, a Schubert Feri, a Bacskai Imi, a Csötönyi Sándor, a Szántölcsi bácsi, a Dőri Miki, tehát azért megpróbáltam a hagyományokat átültetni a mai korra, és úgy gondolom, hogy ez sikerült. Hogy látod, a régi versenyzőknek a mentalitása, felkészülése hasonló a maiékkel, vagy azért van benne változás? Mert azért látom, hogy nagyon sok versenyzővel beszélgetsz. Igen, csak a mai versenyzőket én nem ismerem, úgyhogy nem tudom összehasonlítani. Én a régi versenyzőket ismerem, és a régi versenyzők egységesen mögöttem állnak, és hát azért 2 év kellett, hogy rájak erre, tehát nekem azért 2 évig mondták egyfolytában, hogy Péter, csinálj egy rendezvényt, mert Magyarországon haldoklik a küzdősport, és persze, hát ráálltam, egyrészt hát én is szeretem a sikert, és abban is bízok, hogy ez sikeres lesz, és mondom, még egyszer, nem a pénzről szól a dolog. Tehát ha én pénzt akartam volna ebből keresni, sok pénzt, akkor nem 3 milliós fődíjakat adok, mert ugye itt 3x3 millióról van szó. Van. 1 órával ezelőtt beszélgettem Phil Andorral, és ő azt mondta, megkérdeztem, hogy mi motivált, hogy elindulja 25 év után a verseny. És azt mondta, hogy
ő a te gáládon akarja befejezni a pályafutását, ő itt akar utoljára ringbe lépni. És ez olyan jó érzés volt az, hogy van egy ember, aki elindult akkor is bajnokságot nyert. És most pedig azt, hogy nálad akarja befejezni, és 25 év telt el. Tehát valószínű, hogy ezek szerint ő is tudja, hogy ez egy jó, ez egy nagyon nívós és nagyon extra gála lesz. Most, hogy ezt mondtad, most azért fölállt a szőr. Hát a Philo Andor egy nagyszerű sportoló, és én is örülök annak, hogy lehetőséget tudok biztosítani neki arra, hogy ezen a gálán szerepeljen és itt vonuljon vissza, és nem csak ő, hát most a fiatalok is, hát azért itt volt a Berki Feri Bunyos, azt mondja az apukája, hogy ők annyira boldogok, hogy lehetőséget biztosítottam a gyereknek arra, hogy ezen a gálán részt vegyen, hiszen 9000 néző előtt ökölvívó, a Kokon, meg az Erdein kívül nem nagyon. Nem, és hát ugye Magyarországon meg semmiképpen nem. Tehát ez egy óriási nagy lehetőség a fiataloknak, és a fiatal Bunyosnak, akit ugye én nagyon szeretek, és úgy is látom, hogy ő lesz a jövő reménysége. És még egy ilyen érdekes, a Libabőről beszélgettünk, nekem a Konkrét Vadalnál volt még egy ilyen érzés, amikor beszélgettem, és azt mondta, hogy én nyertem erre a bajnokságot és magyar bajnokságot, de az, hogy Konkrét Vadar vagyok, azt az utcai harcosok gálájának neked köszönheti. Ő akkor futott be a tévébe, a rádióban, az újságban. És ugye ő a mai napig ugye azt nyilatkozza bárhol, hogy most meg tudod adni megint azoknak a fiatalabb versenyzőknek, hogy nevük legyen, hogy megismerjék őket, hogy te legyen velük a média, tévé, rádió, mert azt te is tudod, hogy ebben a küzdősportágban, hogyha leveszem mondjuk a kiemelt olimpiai támogatott küzdősportokat, nem nagyon van megjelenése a sportolóknak. Te meg most biztosítasz nekik nem egy kis megjelenést, hanem egy gálát biztosítasz televíziókkal, rádiókkal, újságokkal. Hát pontosan erről van szó, hogy az érdekes, és hát ez nem is érdekes, hanem ez szomorú, hogy tele vagyunk különböző küzdősport tokban, világbajnokokkal, profi Európa bajnokokkal, és én magam sem tudok róluk semmit. És megdöbbentem, hogy Magyarországon ilyen óriási nagy a felhozatal, és én úgy gondolom, hogy ezeknek a sportolóknak mindenféleképpen kijár egy ilyen nagy gála, hogy megmutassák a tudásukat a magyar közönséget. És bocsánat, ezért lett nemzeti gála. Tehát mert eredetileg arra gondoltunk, hogy hozzunk külföldieket. De aztán utána meggyőztek engem, meg én magamat is meggyőztem, hogy legyen nemzeti gála. Valóban mutassuk meg a magyar közönségnek, hogy itt vannak kiváló magyar sportolók. Nagyon sokan jelentkeztek. Tehát tőled hallottam, amikor beszélgettünk így az interjú előtt, hogy azt mondtad, hogy nagyon sok versenyző jelentkezett. Nagyon sokat kellett válogatni. Mi alapján válogattatok? Mi alapján volt az, hogy akkor ő indulhat az eredmények alapján, válogattatok, megmérettetés alapján, vagy akár tartotok-e bármilyen selejtezőt előtte? Selejtezőt nem tartottunk, de annak alapján válogattunk mindenféleképpen, hogy azok a szakemberek, akik ebben nekem segítettek, és akik ismerik a jelenlegi mezőnyt, azok elmondták, hogy kik azok, akiktől jó meccset várhatunk, és hát természetesen a szakmai jelölet, tehát a sportmúlt. Tehát itt ezek a fiúk elmondták, hogy milyen eredményeket értek. És hát persze voltak sértődések, olyanok, akik mondjuk semmilyen eredményt nem értek el, és hát azok a Facebookon betyárkodtak, hogy ők ilyen nagyok, olyan nagyok, és hát nem lehet mindenkit beletenni nyilván, és ez az érdekes, hogy nem tudják fölfogni az emberek, mert azt mondja valaki nekem, nevet direkt nem mondok, azt mondja, hogy ő mindenkit agyonver, és hogy miért nem lehet neki megpróbálni, hát az edzés, és ő biztos, hogy olyan állapotban van, hogy ő le tudna verni a 8 közül 7-et. És erre azt mondtam neki, én sem mehetek oda az Ecclestonhoz, és mondom neki, hogy hát figyelj ide, hát én már 50 éve vezetek, jogosítványom van, nagyon jó megy a zsigulim, engedjél már meg, hogy a Forma 1-en is, ez nevetséges, nem lehet. Az az érdekes különben, hogy így hozzáveszed, hogy show lesz az arénában. Tehát a versenyzők nagyon várják az indulást, mindenki, de a zenészek ugyanannyira várják, és hogy a zenészekkel beszélgettem az eltelt interjúban, ők is azt mondták nekem, hogy még ők sem léptek föl 9000 ember előtt az arénában. Tehát egy ringben nekik is föllépni egy Birzivóknak, egy GVM-nek, egy Herceg Dávidnak,
nekik is óriási megtiszteltetés. Tehát majdnem azt mondom, hogy ők sem a pénzt nézték abba, hogy az arénába bejössenek, hanem szinte azt mondom, hogy grátis jönnek, énekelnek, zenélnek, csak azért, mert azt gondolják, hogy nekik ugyanakkor a megtiszteltetés, mint egy sportolónak ott fellépni. Nekem ez meglepetés, mert én azt hittem, hogy ők fizetnek, de mindegy. Szóval a helyzet az, hogy annak is örülök, hogyha ez így lesz, és hogyha együtt fogunk feltörekedni, mert akkor, ha ebből egy sorozat lesz, ők már most híresek egyébként a zenészek, mert ugye az nem jelent semmit, hogy én soha nem hallottam róluk, de utána néztem, és láttam, hogy a YouTube-on szinte mindegyiknek több mint 10 milliós a nézettsége, úgyhogy ez fantasztikus szerintem, és úgy gondolom, hogyha összefognak ezek a fiatal zenészek, a fiatal sportolókkal, egymást erősítve, egymást támogatva, még ismertebbek lesznek, híresek lesznek, és ez legyen így, hogy az ő hasznukra keressenek minél több pénzt. Én azt láttam egy héttel ezelőtt, amikor találkoztunk, hogy fogod a kerámia érmet, amit a sportolók fognak kapni, és nézegeted, és fogod a kezedbe jobbról, balról, föntről, lefele, és akkor vettem észre, mint egy gyerek a játékát, hogy várja, hogy ezt át tudja adni az arénában annak a sport, aki nyer. Tehát téged, amit mondtál az előbb, hogy nem a fődíj motivált abban, hanem az, hogy te ezt az érmet, amire rá van írva, hogy Spartak gladiátorok, ezt a nyakába akaszthasd. Igen, mert ez az érem is az én fejembe született meg, ez egy exkluzív érem lesz, tehát nem olyan, amilyet kapnak úgy általában, valamilyen ötvözet, valamilyen fém ötvözet, egy sima dombor nyomással. Ezt én megterveztettem kiváló művészekkel, és már el is gondoltam, tudod, hogy amikor majd ott a ringbe lesznek, és megkapják, hogy ez milyen különleges lesz, szép lesz. Nagysága is egyébként nagyobb, mint egy olimpiai érem, úgyhogy... Hogy érzed, amikor belépsz az arénába április 28-án, ezt mindenkinek föltettem, sportoló, zenész. Te leszel adrenalinnal és szétrombalsz, vagy ott már inkább azt mondod, hogy nyugodtan bemész, mert tudod, hogy minden a helyén van, és ki akarod élvezni azt a napot, ami erről szól. Hát ugye én megszoktam már a nyilvánosságot, úgyhogy... Nem a nyilvánosságot, hanem a versenydrukra. Jó, nincs bennem versenydruk. Tehát mikor fiatal voltam, sportoló voltam, sem volt bennem versenydruk. Vannak ilyenek, vannak olyan típusú emberek. Én viszonylag egy nyugodt ember vagyok. Tehát ha, mit tudom, óriási nagy baj van, mondjuk, és mindenki reszked, mindenki hallgat, akkor én nyugodt vagyok. És amikor elmúlik, akkor tör ki rajtam, hogy hú, hát hogy mibe voltam. Nem, én ha ez úgy lesz, és hát nagyon remélem, hogy úgy lesz, hogy teltház lesz, akkor egy óriási elégtételt fogok érezni, és nagy örömet, hogy ez sikerült végül is, és összehoztuk, és mindenki, tehát mondom, nem én, hanem mindenki velem együtt, akik voltak, munkatársaim, zenészek, sportolók. Zárszóként mit mondanál, amire azt mondod, hogy ezzel a rendezvényben egy mondatban a legközelebb áll hozzád, amire azt mondod, hogy vagy egy olyan mondattal sportot útjára enged, amire azt mondod, hogy neked fontos, vagy az egész rendezvényt össze tudnád-e foglalni egy-két mondatban a végén zárszóként? Never give up, soha ne add fel. Tehát az, hogy én nem fogok lefeküdni soha. Valaki egyszer azt mondta, hogy a Péter elő fog meghalni, mint hogy észrevegye, hogy legyőzzék. Tehát ez így van. Tehát megyek előre, próbálom az utat törni, és mondom, most csak azzal foglalkozom, mint kis nyugdíjas, hogy gálát szervezek, és tanulok a nappali tagozaton. Én ezt tudom tanúsítani. Ja, és nappali tagozaton tanulok egyetemen, ennyi. Köszönöm szépen a riportot. Én is köszönöm.